Sziasztok, én Galaxy 24 vagyok, de szóval így inkább Dani neven írjatok. Sziasztok. Meg és mi. Igen, és itt van velem Kristóf. Köszönjük, Kristóf. Sziasztok! A Survivor-özni fogunk. Ja, Survivor-özni fogunk, és lusta voltam Hamachi szervert csinálni, ezért felmentünk egy olyan szerverre, amin nincsen senki, csak mi. Szóval... Csak volt. Nézzétek meg, csak ketten vagyunk. Az a lényeg, hogy csak mi vagyunk rajta. Az, hogy ez milyen szerver, az nem tudom, mert a Kristóf küldte át. Az a lényeg, hogy ezen csak mi vagyunk. Mert már egy hónapja megvan ez a szerver, de... Senki sincs fent. Ja, senki nincs fent. Na, azt hiszem kezdjük is el. Ja, és azt el szeretném mondani, hogy ez az első videóm, és azon gondolkoztam... Bocsi. Pont azon gondolkoztam, hogy vajon miről videózzak először, és természetesen Minecraft. De még lehet Assassin's Creed, Thieves, Left 4 Dead. Ja, Left 4 Dead, GTA. Micsoda? GTA. Az mi? GTA. Ja, GTA, úgy értettem GTF. Na mindegy, igen. Igen, GTA 4 lehet, GTA San Andreas, akármi. Csak majd írjátok le kommentben. Na, hát akkor kezdjük is el ezt. Majd Skype-on kiírom, hogy nézzék ezt meg, jó? Felőlem, de szerintem úgyse fogják ezt még egy millió megnézni. Annak örülök, hogyha ezt a videót megnézik legalább heten. Én megölöm a bárányt, te vágj fát. Bármilyen? Lehet. Bármilyen lehet. Megszerzek húst. Adjál húst, adjál húst. Jaj, amúgy textúra packet használok. Faceful. Eredetileg nem is tetszett ez a textúra pack, aztán Kristófnál láttam, hogy ez van neki, aztán megtetszett. Aztán most nekem is ez van. Igen. Várj, későn adja ki. Várj. Mondtam, hogy egy picit laggol a szerver. Ja, igen, most így ezzel megláttátok. A Kristóf moderátor, de ne féljetek, nem fog csalni. Ugye, Kristóf? Ja. Igen. Az előbb fent volt egy ilyen nem tudom milyen gyerek, az volt a neve Panix. Pankix. Kris kikkelte. De moderátor. Az a gyerek? Aha. De akkor, hogy ki tudtad kikkelni? Bárkit ki tudok. Ja, jó van. Még téged is például. Jó, de engem ne. Ó, menj a nap. Ja, és ugyanúgy fogunk játszani, mint hogyha ez egy olyan, mintha ez egy sima Hamachi szerver lenne. Szóval nem fogunk egymásra tépézni, csak... Ha nagyon kell, csak akkor. Hát nagyon eltévedünk. Ja, csak akkor. De izgalmas. Ez mennyi fát van? Szerint 14. Szerintem eddig ez a legizgalmasabb része, a fovágás. Amúgy nem viccetem. Nekem 20. Mi, hogy már most kezdesz teledni? Ilyen sokat dumáltam. Na mindegy, menj. Túl sokat mondom. Várja, becserkészem a malacot. Nem menj oda, hát megtámad, gyere már ide, bújj el a fa mögé. Milyen fa ez? Ott néz. Futlaronda. Tudom, hogy tudja, hogy itt vagyunk. Malac. Ölni. Hadd ott van még malac. Azt hiszem. Várja, óvatosan csergész be. Így kell le. Hol a malac? Ott van-e? Figyelj, így, gyere. Tű. Nem is. Mi a zenéje? Mindegy. Anyád. Mi tudok ezt te? A malac volt. A malac volt, mi? Igen. Na igen, ezért mondtam, hogy ez egy... igen. Wow. Mindegy. Menjünk a francba. Akármennyire megpróbáltunk olyan helyet keresni, ahol nincsen semmi, mindenhol volt. Látom! Bazzeg, fuss! Hol van? Hol? Vetetted. Hol? Jaj! Egy arany... Milyen ronda szeme van, te jó, igen, félek, menj el innen. Fussunk. Várj, miért is futunk? Nem tudom, mint egy zombira lettem. Nem hiszem, na. Anyádat.
megölöm. Jó, nem ölöm meg. Én egy zombit ölök. Nem akarok meghalni. Fiatal vagyok a 3 halál. szív, Kristóf, gyere már, 3 szívem van. Én 10-es vagyok, hol a rátomba vagy? Gyere már, 3 szívem van. Olyan! Szív! Bozd meg, meghaltam. Ott vagy, ott láttam, hogy meghaltál. Akkor vedd fel a cuccaim. Bazd meg, spawnon vagyok. Jaj, ez így szar. Na látod, ilyenkor kell Érkésztelek? Aha, léci. Azt nem gondoltam volna, hogy az első napomon meghalok. Mennyi fád volt? Sok. 16, nem? Nem tudom, majd visszanézem videóban. Viszke... Ó, Jézus, hogy nézel ki? Mi ez az új divat? Vigyázz, skeleton! Hol? Az a kis köcsög ölt meg engem. Nem, én megöltem együttésben. Ja, akkor meg addig Creeper! Megyek már, haver! Öld meg a skeleton! Robbanj már be! Ja, akkor nem kéne hátra mennem, most meg! Legalább megölte. Ja. És nem rombolt. Te szedted össze. Éhen döglök. Jó van, úgy jártál. Úgy jártál. Mondtam, hogy többet tegyél a McDonald'sból. Ez a lenne. Csirke! Chicken. Mindegy. Előttem a faszba. Gyorsan, ott a creeper, én elfutok. Várja. Ott egy dog. Megszeredítem. Megszeredítsem szerinted ezt a dögöt? Ne, szerintem ne. Bá! Ne ugass. Várjál, homokvárat építek. Ne! Mi ütött ki? Te voltál mi? Tudom, hogy te voltál. Homokvárat építek, úgyhogy közben leások. Logikus. Tényleg éljünk homokvárban. Menj már! Miért ahhoz nem is kell üveg? Mindjárt megcsinálom, csak szedek hozzá jó sok homokot. Helyezkedek. Hogy nézek ki? Sehogy. Dögös vagy nagyon. De döglök, ne üssél. Anyám. Melyik? Azt hagyjad abba ezt a melyiket. Zombi! Azt hittem nem tudok lerakni ezért. Zombi die. Kész a ház! Aludjunk. Jön egy zombi! Mondanám, hogy oda megyek, de majd kijön. Túl messze van. Jaj. Csiga. Jaj, Agyonverlek a lábujjammal. ez nem tívő. Jézus, milyen ház. Kész roncs. Mit csináltál? Mondtam, hogy kész a ház. Ez dudli. De várjál, ne építs tovább, nálam van fa, ezt akarom elhasználni. Nálam is. De ezt akarom elhasználni, most mondtam. 1,5 életem van. Adjak egy nagy pofont. Menj a házba, megöllek. Miért ölsz meg? Mert én azt mondtam. Ez a világ legjobb háza. Miért is ide építünk? Nem tudom, enyém a csirke. Te is építs magadnak házat, meg én is. Én nem akarok buzi lenni, hogy nekem nem férfi lakótárs kell. Majd, hogyha feljön egy csaj a szerverre, akkor azzal... Még vittem? Ide befogadom. Jó. De én nem leszek buzi. Veled így egy házban. Yeah! Fölment egy húsom. Anyád. Belesortam. Na, mindegy, én addig elmegyek messze. És miért mész el messze? Mert. Ott van 2 skeleton. Ott egy tehén, az ott egy- egy szín. Jó. Az egyik engem néz, az egyik jön! Ail. Találtam szenet meg tehenet. Köszöntjük önt. Az engem nem lősz le baromban. Jöjjön. Anya, bazd meg. Hol a szén? Megvan. Halleluja. Gyere ide, gyorsan meghalok! Én is. Hát de jó van, de én vidizek. Ide elbújok. 1,5 életem van, hogy menjek oda? Úgy, ahogy az... Tudod, nyomod a V-t. Nyomod a dupla V-t és jössz. Gondoltam. Hát akkor meg... Mit Messze kérdezem? vagy. Nagyon. Szép házam van. És szenet szedek meg követ. Gyönyörű a házam, komolyan mondom. Jöjjön. Hát de miért most, Istenem? Aki egyszer tud élni, az tud élni. Én nem tudok élni.
Ha nekem ilyen sok pénzem van, Nem akkor, adok szenet. akkor nekem ilyen sok pénzem van. Én nem adok Ez mi szenet. volt? Most megszédültek a nézők. Mert? Mert az egeren egy kicsit nem tudom mit csinált, és így elkezdtem pörögni. Itt Nem van adok még. szenet. Hol van? Nem. Megtalálom. Kit? Keresem a... Jaj! Ott van és rám nézett, már megint rám nézett azzal a ronda szemével. Mint te? Jaj, itt mászik, itt mászik. Itt megy el mellettem, itt megy el, itt van a ház körül valahol, tudom. Tudom, hogy engem akar. Csak engem akar. Csak is engem. De te ronda vagy, mi az, hogy kelsz? Van húsod? Nincs. Csak szenem. Csak szened? Szem. Azzal sokra megyünk ám. Van szemem. Van szemed? Kettő nekem is. is. 2. Hey baby, szereted a szemes pasikat? Igen! Fúj, nem neked mondtam, te Tudom. buzi. Mert jön fel a nap. Én Jön itt fel a vászom. nap, pedig én azt hittem, hogy Creeper! pedig a napot... Ah! Mi volt Olyan ez? headshotot adott ez a kocsi. Basz meg, megint meg. Nem ölsz meg most. A skeleton! Égjél a napon, te kocsog. Creeper! Fuck! Run! Mi az ott? Találtam tököt! Shit! Oh shit. Hallod? Aha. Találtam tököt! Ó, nekem is van. Nem is egy. De, pont egy. Anyád. Mutáns vagy. Öh, Mutánsnak is egy van. Izdé. Basz meg. Belaggoltam. Ott egy Hol vagyunk? creeper, és megint befagyott. Ez így jó lesz ez a vidék, komolyan mondom. Megöl közben egy skeleton, meg is ölt. De ez így nem jó, laggoltam. Megint a spannon vagyok, bazd meg, és te meg nem voltál otthon. Gyorsan menj haza. Menj haza gyorsan, fussál, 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 fussál. Nem tudok, nem tudok. Mert? Nem. 1,5 életem, meg egy húsom. Menj át, kreatív vagy, gyorsan kellenek a tudtaim. Várjál, mi is? Fly. Akkor meg flyolj el. Vicces videó, ugye? Hol a házam? Hol a házam? Nem tudom, hol a házam. Keresd meg a házam. Egyszerű faházató mellett. Ez Megvan. nincs. Megvan! Hol a ház? Hol vagy? Megvan, hol vagy? Meghaltam. Tépézd ma. Azért. Hol az Várj. utcam? Itt van nálam, hol vagy? Ja, itt vagy. Stop. Várjál. Hogy stop? Nekem ott állsz a francban-e. Ott. Slaggol a szerver. Ha! Hello. Azt sem tudom, hogy mik voltak nálad. Ezek. Akkor, csá. A virág az nem az enyém. Kis virág. Istenem, én visszarepülök. Onnan megjöttem. Miért is repülsz vissza? Már. Vissza akarok menni. Menj vissza. Ó, tehén. Tehén. Ja, és ha esetleg valakit... Ha esetleg valakit érdekelne, hogy mi a szerver IP, nem mondom el. Keresetek magatoknak szervert, köcsögök. De izé vagy. De is szemét vagy. Szép és otthonos. Na, kéne egy kis kő. Nálam van 7. Az sok, az konkrét mennyiség. Meg szén. Azt főképp nem adok. Nem is kérek a teszen. Ez hogyan füvesedett be? Na mindegy. Mennyi szemem van? Van még... Mennyi szemed van? Aha. 2. Kár. Kiégettem a húsomat. A húsodat? Az fáj, bazd meg.
Szóljak egy orvosnak, hogy vizsgáljon meg, hogy te normális vagy-e, hogy így Nem. húsodat égeted? Nem. Hülye. Biztos? Jó van, Ismerek egy jó pszichológust. Magadat? Nem, de ha akarod, ingyen is kivizsgál, és megmondja, hogy milyen okból akarod te a húsodat égetni. Te piromániás barom. Vagy. De tényleg kéne fákja, mert így most a nézők nem látnak semmit. Már ha vannak egyáltalán nézőim, nem baj. Bár az első... Az első videónál nem várok többet 7 megtekintésnél. De a másodiknál már 300... Nem. 200-at... Nem. 1 milliót. Csak 20-at. Vagy többet. Találtam disznót. Van szén. Szén. Nekem A is van. szén az egy olyan dolog, ami világít. Ja nem, az a fákja. Égetni kell a húst. Éhen halok. Szén, megint. Cukornád. Kell? Cukor, nád, nekem miért kéne? Nem tudom. Őszintén. Mondd meg nekem. Őszintén. Ejjhaj, kaszakő, mi az a párfaszakő? Hülye. 14-es vagyok. 14 éves vagy? 14 szintű. 14 szintű? Nagyon jó. Olvazzak meg illatban. Neked. Hol a húsom? Megvan. Egy 14 szintű ház. Ez az. Nem döglök éhen. Miért eddig éhen döglöttél volna? Csak volna. De miért is? Mert nem volt kajám. Mert nem adtál. Nekem is csak 2 van, mert 2-t megettem. Megint 15 szintű vagyok. Tényleg, Kristóf, matekozzunk, hogy oktató jellegű legyen a videóm. Csáó, leteszem. Hagyjál már matekkal. Ha most 2 húsom van, és 2 tettem meg, mennyi volt? 2. Honnan tudtad? Hülye. Honnan? Nem vagyok hülye, hát most tanítalak matekozni. Szerinted a hülyék tanítanak matekozni? Nem. Hát akkor te vagy a hülye. Mi ez a nagy luk? Dick, találtam egy nagy likat. Igen. LOL! Van redstone, van szén, láva. WoW. Muszáj megnézned. Ezt hogyan mondtad? Lava? Láva. Au. De ez Láva. muszáj megnézned. Mit? Itt a rohadt nagy lik. Minek nekem rohadt nagy lék? Van itt vas, redstone. Nem vagyok rá kíváncsi. Akkor mind az enyém is nem adok belőle semmit. Rendben. Ugye milyen izé vagyok, haha. Milyen izé vagy? Hát valami emberféle, azt hiszem. Te állat. De én nem állat vagyok, én is ember vagyok. Te mutáns vagy. Az állat az itt fekszik mellettem. Milyen állat? A kutya. Te? Nem. Te állat? Nem, a kutya. Létezik olyan nevű ember, hogy kutya? Nem. A kutya az egy állat. Azaz te? Anyád. Olyan okos, hogy mindegy. Most született csecsemő. Okosabb vagyok, mint te. Ugye elhiszed? Adjuk. Ha te vagy az okosabb. Mennyi egy meg egy? 3! 8! Én vagyok a legokosabb ember a világon. Egyszer egy az 0. No! De szép házam van! Igazi kis vityilló. Legalább nekem lesz full vas cuccam, neked meg semmit se. Mielőtt elkezdtem volna videózni, gyémánt ruhába járkáltam. Mert én adtam neked gyémántot. Nem is abból csináltam. A gyémánt ruhát külön te dobdostad ki nekem. Mindent te dobáltál. Csesz meg!
Meg kellett elmondani. A Kristóf féjelenként bepisil. A fejed! Igen. A fejem az nem pisil be. Már 2 Kár. éve. De hülye vagy. Jaj. Keresek bárányt. Mint Herbie mondta. Megyek birkát baszni. Menj! Hülye. Ki kéne égetni a szememet. Ott, Ne lélegsz. ott van valami. Azt ott megnézem. Oké. Hozzeg! Nagy ugrás? Nincsen nagy ugrásom. Az Vagy előbb le. olyan volt, mintha lett volna. Ez mi? Enyhány kaszakő, mi az a faszakő? Nem kő. De ha ide bemegyek, ez mi itt? Ez itt komolyan egy malac? Ajaj, kicsit lag van. Nyeg. Gyere ide, Cona! Coca-Cola. Egy furcsán megölt disznó rendel. Mennyi szén, mennyi redstone, mennyi vas? Nem tudom, mondd meg! Sok, gyere és bányásztad ki. Nem, mert nincsen csalkanyom. Nekem van. Hát az te vagy, mert te ott doltad magadnak, mi? Tudom. Nem. Nem, szedtem követ, szenet, aztán csináltam. Hogy van FPS. Nekem 100, Ja, és röviden van a látótávolság? nem tudom. Nem, Mind van. az. Hol a baszom? Hey, mi a kékú, tyúkonyókend? Öje. Babi néni. Mi van vele? Nem tudom. Itt egy nagy luk. Azt már mondtad. Jaj, az ilyen De ez csontja. olyan nagy, hogy bele se fér. Ez a csávó, akivel vagyunk a Minecraftban, ez olyan erős, bazd meg. Csupasz kézzel veri a fát. Istenem. És nem törik el a keze. Batman másolata. Nem? Batman annyira erős? Nem, tudom. Redstone! Fuck! És kezd este lenni. Headstone. Mindegy, kiégettem a vasat. 41 vas. Az jó. Ha látnád, hogyan akartam botot csinálni? Jöjjön. 2 botot egymás fölé tettél. Nem. Azért. Nem a... Ilyen gyorsan este van. Én itt meg leszek. Miért Te nagy- böfögtem? Ez a gyerek, ez olyan illetlen. Olyat böfög, és még azt sem mondja, hogy bocsánat. És senki ugye- nem mondta, hogy egészségedre. Mert nem tudnak beszélni. De mi tudunk. De mi emberek vagyunk. Ő is. Egy kis virtuális izompocsirta. Izomtakony. És most, hogyha a nézők jók lesznek, megnézzük azt a házat. Jöjjön. De nem nézzük meg ma. Még ma éjjel. 5 redstone van. Ojaj, laggolok, és jön valami. Na mindegy, vagyis valaki. Na, szerintem ennek a videónak most vége. Bye forever. Ja, majd még folytatjuk. Sziasztok!